Köszöntöm a kedves nézőket az EU-vízió legújabb adásában. Mai műsorban Magyarország Európai Uniós csatlakozása óta eltelt 20 évről, a jelenről és a jövő kérdéseiről fogunk beszélgetni szakértő vendégeinkkel. Én Vandan Zája vagyok, a mai vendégem pedig Gulácsi Gábor közgazdász, a Gondolat Erejével Alapítvány kuratóriumi tagja. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtam. Köszönöm a meghívást. Hogyan növekedhet gyorsabban egy kevésbé fejlett ország, mint egy fejlettebb? Erre a kérdésre is keres választ a tanulmányában, amelyet Kerényi Ádámmal közösen írt a Társadalmi Report 2024 című tanulmánykötetbe. Ennek nagyon nagy közgazdasági és gazdaságtörténelmi irodalma van. Vannak makrogazdasági elemzések, amelyek azt mutatják be, hogy a gazdaság szerkezete, ahogy átalakul, növekszik a foglalkoztatási ráta, a gazdasági tevékenységben növekszik az ipari tevékenységeknek és a szolgáltatásoknak a részaránya, úgy egyre jobban gyorsul az országoknak a fejlődése, és hogyha egyes kormányzatok ezt erőszakos beavatkozásokkal beavatkoznak, mint a klasszikus szocialista kormányzatok, akkor egy speciális utolérési pályára tudják terelni az országokat. Egy másik típusú utolérési hatás az, ami a kelet-ázsiai országokban bekövetkezett, ami alapvetően a globalizálódás keretében történő tőkekihelyezés, technológia kihelyezés és termelési láncokba bekapcsolódás révén következett be. Ennek pedig a fő magyarázata az, hogy a legfejlettebb technológiákba történő beruházás a magasan fejlett országokban kevesebbet hoz, mint az alacsonyan fejlettekben. Sokkal nagyobb ugrás érhető el az alacsonyan fejlettekben, hogyha technológiát képesek importálni. Ez egy piaci típusú utolérési hatás. De amiről itt szó van, a volt szocialista országok esetében, akik egy mély transzformációs válságon estek át a 90-es években, teljesen másról van szó. Ők egy kivételes lehetőséghez jutottak a 21. század elején azzal, hogy az Európai Unióhoz csatlakoztak. Ezt nem a nemzetállamok hajtották előre, ezt az utolérést, nem a globális piaci erők érték el, hanem ez speciálisan az uniós csatlakozáshoz köthető utolérés. Ennek pedig két fő hajtóereje van. Van egy piaci és egy költségvetési újraelosztási hajtóereje. Tulajdonképpen ezeket érdemes alaposabban megnézni. Nézzük először a piacit. Az utolérés piaci hajtóereje az Európai Unióhoz csatlakozott országok esetében az Európai Unió egységes piacához csatlakozás. Az Unió fejlődésében több lépcső volt, szabadkereskedelmi, beruházásvédelmi megállapodások, vámunió, közös kereskedelmi politika, de 1993-tól az egységes európai piac rendszerét vezették be, amelynek a fő célja az, hogy biztosítsa a személyek, a tőke, a szolgáltatások és az áru akadálymentes szabad áramlását, egységes keretfeltételeket teremtsen, és a keretfeltételek egységessége fölött az Európai Bizottság őrködjön. Tulajdonképpen ebbe az egységes piacba léptek be a volt szocialista országok, amely piacon van egy hatalmas vásárlóerő, 460 millió lakosnak a vásárlóereje. Vannak nagyon fejlett tagállamok, nagyon magas technológiai képzettséggel, know-how-val, és vannak az újonnan belépők közepes képzettségű munkaerővel, és jó néhány területen jelentős technológiai elmaradottsággal. A piaci hatások kétféle áramlást indítottak el. Egyrészt nyugati tagállamokból kelet felé elindult a tőke, technológia, know-how áramlása, a keleti tagállamokból pedig a munkaképes lakosság egy része az a nyugati tagállamokba vonult. És 2020-ra már olyan arányok alakultak ki, hogy a EU11 országokon belül mindegyikében a külföldi irányítású vállalatoknak az összes vállalaton belüli GDP termelési részaránya az 35-50% közé került. A elvándorlási téren pedig azt látjuk, hogy a lakosság, a munkaképes korú lakosság
3-tól 20%-áig elvándorolt a nyugati tagállamokba. Ez egy óriási piaci fejlődést generált. Megtöbbszöröződött ezeknek az országoknak a GDP-je. A kezdeti 2004-es időszakban 60% volt az egyfőre jutó GDP ezekben az országokban átlagosan, és az egyfőre jutó tényleges fogyasztás is 60% volt az unió átlagához képest. 2023-ra ez 80%-ra emelkedett, és kivétel nélkül mindegyik országban nőtt. A piaci hatásoknál azonban hozzá kell tenni azt, hogy ezek természetesen növekedési centrumokba növekedési pólusokat képeznek, térségi centrumokba jön be ez a tőke és a know-how, és jelentős területi egyenlőtlenségeket képeznek önmagukban, és ugyanezt az egyenlőtlenséget erősíti föl a munkaerő elvándorlása is. És ezért fontos az, hogy az Európai Uniós csatlakozásnak van egy másik ága is, ez a költségvetési újraelosztási ága. Két nagyon jelentős gazdasági területen kapnak ezek az országok vissza nem térítendő forrásokat, a közös agrárpolitika keretében, illetve az országos infrastruktúrákat és a térségi fejlesztő és a térségi leszakadást gátló beruházások tekintetében. Ezek az országok átlagosan az éves GDP-jük 1,5–3%-át kapták meg ebben a 20 éves időszakban, és ez egy jelentős többlet erőforrás jelentett, és biztosította azt, hogy végleges ne szakadjanak szét teljesen ezek az országok a piaci alapú fejlődésnek a nyomán. Nagyon érdekes az elvándorlási hatás önmagában is, mert egy nemzedéknyi időn át is ez az elvándorlás még gyorsítja is a fejlődést, paradox módon, mert csökkenti az államoknak a szociális kiadásait, csökkenti a munkanélküliséget, jelentős milliárd eurós devizat munkajövedelem transfereket biztosít, és körülbelül egy nemzedéknyi időbe telik, míg a negatív hatások jelentkeznek, hogy előregszik a társadalom, hogy éppen a legaktívabb, legmobilisabb rétegek hagyják el az országot. Milyen kedvező vagy kedvezőtlen hatásai lehetnek annak, hogy az úgynevezett hozzáadott értékek előállításában jelentős a különbség az egyes országok között? Nagyon különböznek, de abban mindegyik megegyezik, hogy mindegyiknek a fejlődése az közeledett az uniós átlaghoz, de nagyon jelentős fejlődési különbségek vannak. Jellemzően a legelmaradottabb országok lépték a legnagyobbat előre, és a legfejlettebbek viszonylag kevésbé. Az országok sorrendjében kevés változás következett be. Az egyetlen kivétel ez alól Magyarország. Magyarország az időszak kezdetén 2004-ben mind a két alapvető fejlettségi mutatót tekintve, tehát mind az egyfőre jutó hozzáadott értéket, mind pedig az egyfőre jutó tényleges fogyasztást tekintve az EU-11 országok között a 3. helyen állt. Az időszak végén a hozzáadott értéket tekintve a 7. helyre esett vissza a rangsorban, míg a tényleges fogyasztást tekintve holtversenyben utolsó helyre Bulgáriával együtt. Mértékeket tekintve pedig körülbelül 63–64%-át képviseltük a 2004-ben az uniós átlagnak, és 2023-ban ez a 63–64% a GDP-t tekintve 77%-ra emelkedett, míg a fogyasztást tekintve 70%-ra. És ne feledjük, hogy közben az uniós, vagy az EU-11 országok átlag az 60-ról 80-ra nőtt, tehát mi a felső sávból az alsó sávba kerültünk át. Holott ugyanazok a hajtóerők működtek nálunk is, mint a többi országban. Tehát Magyarország kifejezetten vezető szerepet játszott a külföldi vállalatok letelepítésében, a tőkevonzásban, és Magyarország volt az egyik legsikeresebb a támogatások lehívásában is. Most nagy kérdés, hogy ezt milyen szerkezetben valósítottuk meg, a külföldi tőkebevonást, illetve mennyire hatékony volt a támogatások felhasználása. A térségben magas a kivándorlási arány. Milyen társadalmi és gazdasági tényezők állnak mögött? Az elvándorlás az egészen a
2010-es évek elejéig viszonylag alacsony volt Magyarországról, és utána gyorsult fel. A 2020-as évekbe érve a munkaképes korú lakosság 5%-a vándorolt a nyugati tagállamokba. Ennél jóval magasabb értékek is vannak ebből a régióból, mert Bulgáriából és Romániából a munkaképes korú lakosságnak a közel 20%-a vándorolt el, míg a másik végleten Szlovénia és Csehország van, ahol 2-3%-a vándorolt csak el a lakosságnak. A másik magyar sajátosság, hogy míg a legtöbb országban az alacsonyabb képzettségűek voltak felülreprezentáltak az elvándorlók között, Magyarországon a 2010 utáni elvándorlásban a magasabb képzettségűek átlagosnál magasabb arányt képviseltek. Nyilvánvalóan ez a ország fejlődési útjával a kialakuló gazdasági rendszerrel van összefüggésben ez a magyar pálya. A 2010 előtt nekünk a politikai és gazdasági berendezkedésünk különösebb sajátosságokat nem mutatott. A lassú fejlődésnek itt egyetlen egy oka volt, hogy a akkor vezető szocialista, szabaddemokrata kormányzat itt súlyos kormányzási hibák sorozatát követte el. 2010 után azonban egy új rendszer épült ki, amit mi Orbán rendszernek neveztünk, amely szisztematikusan olyan intézmény és forrásallokációs változtatásokat hajtott végre, amely végső soron lassította a többi országhoz képest a magyar fejlődést. 2022-höz pedig ehhez egy újabb tényező kapcsolódott, ekkor lépett életbe Magyarország ellen a jogállamisági feltételességi eljárás, ami az addig kiemelkedően magas támogatás lehívási arányunkat is lecsökkentette, felfüggesztette a kohéziós célú strukturális támogatások 55%-át, plusz a helyreállítási alapokhoz is jogállamisági feltételeket fűzött, és mai tudásunk szerint ezek a támogatások a 2023 végén a felfüggesztésről kiengedett források kivételével most már felfüggesztve is maradnak, nem látszik elmozdulás ebben a helyzetben. Tehát ez is lassítani fogja majd a magyar fejlődést. Az Unióban 2019-ben indult el az a folyamat, hogy a támogatásokat a közpolitikai ajánlásokhoz kötik. Ez elsősorban nekünk szól, vagy ez egy általánosabb jelenség? Nem. A jelentős szerepe volt ebben Magyarországnak. Az Unió már a 2010-es évek elejétől szembe került az a problémával, hogy Magyarországon egyre több olyan változtatást hajtottak végre, ami a uniós úgynevezett alapjogi chartával, azon belül is különösen a jogállamisági követelményekkel szembe ment. Az Unió ez ellen a maga eszközeivel próbált fellépni. A parlament elfogadta először a Tavares, majd a Sargentini jelentést, és 2015 után Magyarország mellett megjelent másik renitens országként Lengyelország is, és az ottani kormányzat is hasonló lépéseket tett, mint Magyarország. Ennek a következtében először Lengyelországban, Magyarország ellen is elindították a úgynevezett 7-es cikkely szerinti eljárást, ami végső soron oda konkludálhat, hogy felfüggesztik ezeknek az országoknak a szavazati jogát. Ezek az eljárások azonban elakadtak, és azzal szembesült az Unió, hogy igazából nincs eszköze azokkal az országokkal szemben, akik szándékosan nem működnek együtt a támogatások felhasználásának a korrupció kockázatainak a csökkentésében és a jogállamiságot sértő intézkedések felszámolásában. És emiatt a következő költségvetési időszak előkészítésekor, tehát valóban a 2010-es évek végén következő az a jogfejlődés az Unióban, hogy a 2021-27-es költségvetési támogatások
lehívását, illetve az ekkor elindított helyreállítási alapoknak a lehívását is szakmai feltételek mellett jogállamisági feltételekhez is hozzákötötték. Sőt, egy külön rendeletet hoztak azon országokkal szembeni fellépésre, amelyek szisztematikusan megsértik a jogállamisági követelményeket. Tehát amikor elindult a 2021-27-es költségvetés, akkor azzal kellett szembenézni, hogy a nem mezőgazdasági támogatások lehívásához nem csak szakmai, hanem jogállamisági és alapjogi chartához kapcsolódó feltételek is kapcsolódnak, és ezen kívül egyetlen egy országgal szemben, mégpedig Magyarországgal szemben 2022 áprilisában elindították a jogállamisági feltételességi eljárást. Ami számos kritikus fogyatékosságot állapítottak meg, és erre korrekciós intézkedéseket kértek. Ezeket az intézkedéseket a magyar kormány benyújtotta, ezt az Európai Tanács, ami a kormányfőket tömöríti, értékelte, és nem ítélte elégségesnek, ezért 2022. decemberében 55%-át a kohéziós célú strukturális támogatásoknak felfüggesztették. Továbbá elakadt a lehívása a helyreállítási eszközből jövő támogatásoknak, és néhány központi uniós forrásnak a lehívásának is, elsősorban a Horizon és az Erasmus Plus programokban történő részvételnek. A források hatékony felhasználásához szükségesek a jól működő rendszerek. Tudná említeni egy-két olyan konkrét programot, ami jól működött az egyes országokban? Az uniós tagság kezdetén mindegyik ország azzal küszködött, hogy kevés a projekt, kialakulatlan az a szervezet, ami a projekteket felkarolja, nemzeti programokat csinál belőle, azután a projektek végrehajtását menedzseli, ellenőrzi. Ezek a szervezetek azután fölálltak Magyarországon is, és egy vonatkozásban kivételesen hatékony volt a magyar szervezet, mégpedig az Európai Uniós támogatások lehívásában. Ehhez az tartozik hozzá, hogy végül is túlbiztosította magát mindig a magyar kormányzat, tehát több projektet igyekezett az Európai Uniós támogatási körbe becsatolni, mint amennyi támogatási lehetőségünk volt, úgy, hogy a menet közben kieső projektekkel az össztámogatási lehetőséget ne veszítsük el. Az, hogy ennyi támogatást sikerült lehívni, az azt mutatja, hogy mégis nagy tömegben sikerült megfelelni az Európai Uniós támogatási kritériumoknak. De a 2010-es évek közepére felszaporodtak azok az esetek, amelyek a nettó befizető országok részéről nagyon megnövelték az aggályokat a magyar támogatás felhasználással kapcsolatban. Elsősorban olyan esetek, ami a beruházások túlárazásáról szóltak, és arról, hogy nincs kellő versenyeztetés a projekteket végrehajtók kiválasztásában. Túlárazási példa, mert bevágó példa az már nem 10-es évek közepén, a 20-as évek elejére, amikor a rászorultak részére például élelmiszercsomagokat nyújtotta az Európai Unió, és elképesztően túlárazott csomagokat állítottak össze. A nem kellő versenyeztetésre pedig az a példa, hogy Magyarországon kivételesen magas, több mint 40%-os volt a uniós forrásokból finanszírozott beruházásokhoz kapcsolódó közbeszerzésekben az olyan közbeszerzéseknek az aránya, ahol csak egy ajánlattevő volt. A 2020-as évek elejére az uniós kritikák hatására, illetve részben a támogatási források felfüggesztésétől fenyegetve számos változtatást végrehajtott a magyar kormányzat a közbeszerzés és beruházás lebonyolítási rendszerében. Így például kötelezővé tette a pályáztatást, létrehozta az integritás hatóságot. De ezt nem ítélték még mindig elégségesnek az uniós hatóságok.
Tényleg Magyarország a példa az uniós források nem megfelelő felhasználására, vagy azért vannak ilyen problémák más országokban is? Én a döntő különbséget abban látom, hogy Magyarországon 2010 és 24 között gyakorlatilag nem volt kormányváltás. Ugyanaz a politikai erő birtokolta a politikai hatalmat, ezzel szemben például ebben az időszakban Romániában 14 különböző miniszterelnök volt. A Lengyelországban 6, de többi országban is jelentős változások. És ezek folyamatosan a döntéshozók elszámoltathatóságát napirenden tartják. Tehát nem halmozódhatnak föl olyan típusú anomáliák, mint ami Magyarországon felhalmozódott. Tehát nem követhetnek el akkora politikai baklövéseket, mint egy kontrollálatlan kormányzat esetében. Csak hogy példákat mondjak, ezek nem kapcsolódnak az Európai Unióhoz, éppen azért, mert az Európai Unió mégiscsak valamelyes kontrollt biztosít. Van a kínai hitelből finanszírozott Budapest-Belgrád vasút. Alig tudunk róla valamit, az információkat visszatartják. Az orosz hitelből finanszírozott és orosz fővállalkozásban épülő Paks 2 atomerő. Alig tudunk róla valamit, az információkat itt visszatartják. Vagy a magyar adófizetők pénzéből finanszírozott Magyar Nemzeti Banknak a kötvény és hitelprogramjai, illetve az ingatlan tranzakciói. Hát ezekről most egy kicsit többet tudunk. De ezek markáns példák arra, hogy lehet elpazarolni egy országnak a gazdasági lehetőségeit. A kormánymédia azt hangoztatja, hogy lassan többet fizetünk be, mint amennyit visszakapunk az EU-tól. Ez tényleg így van? Van reális esély arra, hogy a kormány komolyan fontolóra vegye az EU-ból való kilépést? Tények azt mutatják, hogy 2022-ig Magyarország volt a második legnagyobb haszonélvezője az Európai Uniós támogatásoknak. GDP arányosan Litvánia után mi kaptuk a legtöbbet, átlagosan az éves GDP 3,2%-át kitevő nettó finanszírozáshoz jutott a magyar gazdaság. Ezt tulajdonképpen a nettó finanszírozás úgy kell elképzelni, hogy a gazdaság két területén, ugye az agrárpolitikában, illetve ezekben az országos infrastruktúrában és felzárkóztatási támogatásokban mi ingyen forrásokhoz jutunk, ingyen üzemanyaghoz. De az ingyen üzemanyagot azt el lehet égetni, mint a gázfákját, vagy el lehet lopni, mint a 80-as években a háztartási tüzelőolajjal megrakott szerelvényeket. Tehát nagyon fontos, hogy ezek milyen hatékonyan használódnak föl. De emellett nagyon fontos az, hogy mi benne vagyunk az egységes piacban is. Tehát amikor azt nézzük, hogy mi történt 2022 után, akkor azt látjuk, hogy a korábbi évi 2,5-3%-os nettó finanszírozás az évi 1%-ra csökkent vissza, tehát még mindig nettó támogatottak vagyunk. A mezőgazdasági támogatásokat az teljes mértékben megkapjuk, és egy részét még megkapjuk a kohéziós célú strukturális alapoknak is. Ez az évi 1%, az 2 milliárd forint ingyen forrás még mindig. A másik tényező pedig, hogy továbbra is benne vagyunk még az Európai Unió egységes piacában. Itt pedig olyan kalkulációk vannak, hogy a magyar gazdaság, az Európai Unióba integrált magyar gazdaság teljesítő képességét az uniós piaci tagság az több mint 10%-kal növelni. Tehát mi történne egy kilépésnél? Elveszítenénk a nettó támogatást, ami még mindig lecsökkentve is évi 2 milliárd euró, és ez a 10%-os jóléti többlet az szép lassan elolvadna. Tehát egy gazdasági összeomlás és egy agrárgazdasági hétszűkesztendő következne be egyszerre. Tehát teljesen jogos az, hogy a kormányzat az leállította a saját köreiből elinduló huxit spekulációkat, és maga a kormányfő is azt mondja,
hogy jelenleg nincs jobb ajánlatunk, mint az Unió. A jelenleghez képest azt kell tudni, hogy jövőben sem lesz jobb ajánlatunk, mint az Unió. Csak akkor az a kérdés, hogy hogyan fér ez össze azzal a szerepfölfogással, hogy mi az Unióban a saját szerepünket úgy képzeljük el, hogy mi vagyunk a botaküllők között és a tüske a köröm alatt. Hát nehezen. Az EU-n belül létrejött egy olyan belső kör, ahol védelmi kérdésekben gyorsabban születnek a döntések. Elképzelhető, hogy a gazdaságban is végbe megy ez a folyamat, és Magyarország kimarad belőle? A gazdasági téren ez már tulajdonképpen be is következett azzal, hogy a úgynevezett megerősített együttműködés lehetőség keretében létrehozta az Európai Unió a Gazdasági és Monetáris Uniót, és bevezette az eurót, mint fizetőeszközt. Európai Gazdasági és Monetáris Unióban tömörült országok, azok sokkal szorosabban összehangolják a monetáris politikájukat, mint az azon kívülálló országok. Ennek számos előnyét láttuk most a Covid-válságot, illetve az azt követő orosz-ukrán válság időszakában is. Az Európai Unió pénzeszköze, az euró az sokkal stabilabb, mint a kis országoknak a pénzeszközei, kevésbé van kitéve támadásoknak. Azok az országok, amelyeknek az euró pénzeszköze sokkal alacsonyabb kamatköltséggel tudják finanszírozni az államadósságukat. Így például a GDP 160%-án eladósodott Görögországnak az éves adósság szolgálata kisebb, mint a GDP 74%-án eladósodott Magyarországnak. Vannak olyan uniós országok, ahol nem vezették be az eurót, mégis stabil a gazdaságuk, mint például Csehország. Magyarországnak ez miért nem sikerült? Lehetőség van arra, hogy az eurót nem alkalmazó országok is fegyelmezett monetáris és költségvetési politikát folytassanak, és ezáltal védjék a saját nemzeti valutájának az értékállóságát. Erre a legjobb példa valóban Csehország, de hát, hogy egy balkáni példát mondjuk, ilyen Bulgária is. Tehát nincs eurójuk, de példátlanul értékálló a nemzeti valutájuk. Magyarország nemzeti valutája, a forint vesztett a legtöbbet az értékéből az elmúlt 20 év alatt. És ezzel soha nem számolt el senki. A Nemzeti Banknak a két fő feladata az inflációnak a leszorítása és a nemzeti valuta értékállóságának a biztosítása. A Nemzeti Bank nem teljesítette az egyik alapvető feladatát ezzel. Sőt, itt kormányzati gazdaságpolitika tulajdonképpen az, hogy a forint leértékelődésének engedésével mi alacsonyan tartsuk a munkaerőköltségeket. Mert az alacsony munkaerőköltségek jelentették az egyik fő vonzerőt itt a külföldi beruházások vonzásában. Kevés időnk maradt, így egy utolsó kérdés, hogyha ma kellene dönteni az uniós csatlakozásról, ön hogyan döntene? Hát én úgy gondolom, hogy ez Magyarországnak ez egy kivételes lehetőség volt a felzárkózásra. Sajnos ezt a lehetőséget nem jól használtuk ki, sokkal jobban ki lehetett volna használni. Teljesen egyértelmű, hogy az ország nemzeti érdeke az, hogy minél többet kihozzon ebből az uniós tagságból. Tehát úgy működjünk együtt a többi országgal az Európai Unióban, hogy minden támogatást lehívhassunk, hogy ne legyen alapja velünk szemben a jogállamisági és a korrupciós kifogásoknak, mert ez szolgálná legjobban az ország érdekét. Tehát teljesen egyértelmű, hogy ennek nincs alternatívája. Sem 2004-ben nem volt, és most sem. Az Európai Unión kívül is van élet, de egy sokkal rosszabb életszínvonalat biztosító élet, sokkal nagyobb társadalmi válságokkal. Nagyon köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, szívesen látjuk máskor is. Kedves nézőink, Önök az EU-vízió adását látták, köszönöm, hogy velünk tartottak, legközelebb is nézzenek minket, viszontlátásra!